Meg elhoztam volna az enyémet, hogy ez milyen szép, tényleg, milyen ezek nem így, hogy a végül csak úgy létezik. De már tudod már, hogy hány év? Hát már gyerünk, és akkor együtt. Ketten is persze. Hát persze, együtt nyissuk a fönnálló képjelenet. Megvárjuk még a önbiszkológa Jó, abba pillanatban, abba hagyom, amikor... Maga csak csinálja ott végig azt a falat. Ja. Vagy te már azt mondtad. Ez már videó. Jó! Hozolok meg! Oké. Vagy megoldod, ha sikerül, ugye? Ha nem, akkor meg majd megfigyelem. Nagyon szia! Közben én meg viszem a kamerát, és mégis csinálja. Jó, bele beszéltünk. Hát ügyesek vagytok, nagyon. Szép munkát, valóban. Köszönöm. Még mindig látszik? Nem, én minden van, nem vagyok. Akkor jó. Valami modell most úgy érzem. Adjál csak pár szót bemutatkozásra, hangolóvára. Jó, Szebeny Éva vagyok, az ABCNT szakörökön tagja, Török István vezetése alatt van. Hát most már itt tudom másfél évet estek. Leginkább a szakmai és a pasztella, hogy mondjam. Valójában először grafikával próbálkoztunk, és utána kértünk a pasztelra, és utána a szakmára. Ezeket, amiket itt körülöttünk látjuk, ez mind az én festményem, odáig a távképig. Valójában a téma leginkább arról szól, hogy a naplemente, a természet, a napra, ez az, ami legjobban volt. Most kezdtem először, hogy értessenek és látjuk meg a képét, és ez az első próbálkozáson a portrétra, ugyanis eddig nem igazán és És milyen lég? A szakjön is már 17 éve valamikor elkezdte a szavunkát, eléggé a kálváriás, nincs az több helyen a sors vitt bennünket. Mindig ott például 8-9 évvel utána automatikusan én ha valamit szeretnék kiállítani, akkor kihasználjuk, és amikor ha van behoznám, és
rákezdünk. Hát jó estét kívánok, és köszöntök mindenkit, először a két fiatal művésznőt, majd a végén egy néhány mondatba elmondom a mondókámat, nem csak dicsérem, hanem úgy reálisan megpróbálom. Akartam nagy valamit az internetre mondani, ebben az internetes világban, mert az bekonzerválja az embereket a szobákba, és hogy rászánták magukat. Valóban az idő, azt hiszem, hogy időre nem lehet probléma, vagy panasz, szép idő van, úgyhogy minden a lányoknak a kedve szerint alakul. De az úton, melyen létez, ez a kérdés.
Jánoska ragadomát. És szándékos volt ez a választás, most lehetett volna Bajnák Anatól is, vagy hova tartozik? Tehát Ludassal annyi évi kapcsolat van, hogy most is készülünk majd meghívásnak. Sorban két művész hölgyet, és hát ugye személyes kapcsolatunk is van már azt illetően, hogy régóta ismerik egymást, és nagyon nagy örömünkre szolgál az, hogy a Ludasi Hegydíjaség több évben is ugye megtisztelték, jelenlétünk el, és hát ugye alkotói táborok sorra már mögöttünk van. Az Istvánnal úgy gondolom, hogy mivel ő igazi ludasi, gyökeres ludasi polgár, és úgy is nyilatkozik, és úgy is viselkedik. Elvárjuk, illetve fogadjuk, és hát nagyon bízok abban, hogy beszélünk egy nyári táborról is, ami több napig fog tartani. Komoly lehetőség van arra, hogy ezt is összehozzuk. Én úgy gondolom, hogy Ludas önök nélkül szegényebb volna, és hát remélem azt, hogy a jövőben is ez a megkezdett úgymond kapcsolatépítés folytatódik. Az egyik kolléganőt, aki megismertetett Török Istvánnal, ő hozott össze, mert annak idején nagyon szerettem volna, hogy a kislányom fejlődjön a festés területén, ugyanis van tehetsége, csak a képen nem szeret annyira festeni. Hát igen. Úgyhogy valójában abban az időben én csak úgy jöttem el, hogy hát jó, rábeszélt, hogy próbáljam ki magam. Hát én kipróbáltam is sokat, és valójában ez a kis közösség úgy összekovácsolódott, olyan jó érzés oda jönni, ahol családtagként fogadnak az emberek. Nagyon egy ilyen hajlam, hogy rímekben szeretek írni, úgyhogy kis versikét állítottam össze Istvánnak. István, szívből köszönöm. István türelmét, biztatását szívből köszönöm. Szavakban képtelenség kifejezni örömöm, amit érzek az ön szakkörének táborában, a csalán feszít így Gyuri bácsi udvarában, hiszen ő is egy kis jelentéktelen gazdmásnál, de fontos gyújt növény a kedves Gyuribánál. A zsárja, Kamilla, körömvirág, útítű között, a csalánnal is gyengéden, gondosan törődött. István, biztatos szavai lelkedben tápolnak, ami felélesztő lakadó önbizalmat. Ön új nézőpontra helyezte a természetet. Rajongva figyelem a különböző színeket. A napsugár tüzes pünköstől a rivettájra, a fagyos harmad érintletenség várja. A tavasz a szivárvány színeibe öltözik, az ősz az arany pontájában öltözik. István, reménnyel töltöttem egy szerint szíven, talán egy nap valaki csodálatot gyengítem. Talán oly szeretettel tekintenek munkámra, mint én a nemem által kézzel való dagára. Alig 2 éves lehettem, mikor dalta nékem, de ő a szeretett vonalat a tartja életben. Született tehetségnek magam nem tekintett, de a kikapcsolódást a festésben megláttam. Megtisztelt minket, ezenek is megnyitom. Hát ez a kiállítás nem lehetett volna létre István nélkül, aki felajánlotta nekünk ezt a lehetőséget, Editának és nekem, hogy is legyen ez a kiállítás, és ha nem senki tanít a szervezésben, ezért elkezdeni festeni, talán egy kicsit bátorság, vagy lehet, hogy őrültség is, lehet, hogy tehetségem se nincs hozzá, de nagyon szeretek festeni, és még nagyon sokáig szeretnék festeni. Köszönöm szépen, hogy összetudott. Fogadjál ezt a kis ajándékot. Ez a ki? Én ezt a nagy legényt szeretném megjelölni. De ajándékozni azért. Ilyesen neki. Ugyanis hát az ő képei nélkül a mi ihletésünk igazán nem olyan tökéletes. Köszönöm szépen. Én örülök annak, hogy tetszenek is, hogy használni. Szeretnék ezt a sok energiát, köszönöm szépen. Köszönöm.
István,